Nagy szeretettel köszöntünk titeket itt az Asszites Gyerekszínházi Fesztivál online szakmai napján, ahol a 3-6 éves korosztály szakmai beszélgetését kezdjük meg. Ma láttuk a Kuflit, és hát a Kufliról egy picit az előadásról, és még leginkább az első kérdésünk az lenne, hogy volt-e arról, vagy hogyan választottátok ki, hogy tényleg nagy színpadi előadás legyen, és akkor a másik kérdés, hogy milyen szempontok alapján választottátok ki a történeteket? Igen, szóval amikor elérkezett a pillanat, hogy az óvodás korosztályos repertoárunkat ismét bővíteni kell, akkor hát ismét rajtam volt a sor. Ugye nem egy óvodás előadás köszönhető nekem a Budapest Bábszínház repertoárján. Nagyon szeretem ezt a korosztályt, egyébként hozzáteszem. És nekem egy nagyon régi vágyam volt a Kuflikat színpadra adaptálni, és igazából már ezt megelőző rendezésemet is azt szerettem volna, hogyha az a Kuflikból készül, csak akkor úgy jártam, hogy lemaradtam róla, mert hogy nekem az első találkozásom ezzel az anyaggal az a Színművészeti Egyetemen történt. Ott volt egy ilyen kis előtanulmányom az előző osztályommal, ahol is 2 történetet földolgoztunk velük, és egyébként hozzáteszem, hogy az előadásban 3 dal egyébként abból emelődött át, hiszen annak is a Cseri Hanna volt a zeneszerzője. Természetesen ez a volt osztály engedélyével történt. Szóval, hogy nekem ez az anyag nagyon becsípődött, és akkor azért nem azt választottam, mert a Kolibri Színház akkor mutatta be, és 2 héttel lekéstem arról, hogy a Dániel Andrást fölhívtam, és akkor, tehát ilyenkor nem volt mit tenni, úgyhogy szépen kivártam a soromat, amíg felszabadulnak természetesen a szerzői jogok, de szóval, ha valaki Kuflit csinál, és 2 terme van, akkor a színházvezető, akkor az nagyon nagy bolondság lenne, hogyha ezt a kis terembe rakná. Akkor, hogyha meg tudja csinálni az adaptációt egy jó tervezővel, amilyen a Fekete Anna, én legalábbis mindenképpen ennek ítélem meg, mert hát és itt most hadd hozzam be nyilván azt a szempontot, hogy mi a nagy terem, tehát pontosan tudjuk, hogy a Kufliknak van egy olyan univerzuma Magyarországon, hogy azt szoktam mondani, hogy ha elrontjuk, ne adj Úristen az előadást, akkor is van benne 100 legalább. Tehát óriási érdeklődés van az irányába, tehát színházvezetőként azt a döntést hozni, és így egyben rendezőként is, hogy a kis színpadon csináljuk meg ezt az előadást, az nagyon nagy butaság lett volna tőlem, és hát tulajdonképpen az elmúlt előadások ezt be is bizonyították, tehát hogy tényleg nagyon szépen telt házakkal megyünk, nagyon nagy az érdeklődés az irányába. A másik pedig az, hogy én biztos voltam abban, hogy élőzenés előadást szeretnék, és zenekarral, tehát varázsgombák zenekarral, és az az igazság, hogy azért nálunk a stúdió kevésbé alkalmas erre a megvalósításra, mint a nagy színpad. Tehát azért ennek az előadásnak a zenei szövete az borzasztóan erőteljes, és ez is inkább a nagy színpad felé húzta természetesen, hogy úgy mondjam. Tehát nem csak anyagi érdekek, az, hogy meg tudjuk tölteni a nagy színpadot az érdeklődés miatt, hanem egészen egyszerűen a koncert jellege miatt. Szerintem ez nem koncert, de az, hogy van benne egy élőzenekar és megfelelően lehessen hangosítani, az kétségkívül a nagy színpadot kívánta. És mi alapján választottátok ki a nagyon sok Kufli sztoriból azokat, amivel dolgozni szerettetek volna? Még ez egy kérdés, igen. Igen. Szóval nincs itt most a Cseri Hanna, hiszen ő most otthon babázik, és nem szerettük volna ezzel megzavarni, már pedig nagyon jó lenne, a Hanna is itt lenne, hiszen ő ugye zeneszerzője is az előadásnak, illetve a szövegkönyvet is ő írta, ő adaptálta. De az előadásnak a dramaturgia Gimesi Dóri. És tulajdonképpen mi a Dórival végeztünk egy előtanulmányt, mielőtt a Hannával összeültünk volna, illetve 3-an közösen, de a Dóri, mint dramaturg is nagyon erőteljesen benne volt ebben a folyamatban. És hát végig olvastuk az összes mesét, hál' Istennek a Pagony rendelkezésünkre bocsájtotta mindent, hálásan köszönöm ezúttal is nekik. És hát nyilván igyekeztünk azért
olyan történeteket kitalálni, amikben van akció, amiben hát konfliktus nehezen lehet találni bennük, azért azt mindannyian tudjuk, hogy ez nem feltétlenül arra írottak a kufli történetek, de tehát, hogy mégiscsak van benne valami akció, ami vonzza maga után a színpadot, és tulajdonképpen, hogy szépen lehessen egymás után fűzni ezeket a történeteket. Abba én teljesen biztos voltam, hogy nagyon-nagyon szeretném a Jó éjszakát kuflikat, hiszen azzal nekem már volt dolgom, illetve ugye a legutolsó mesét, a Mindenki legyen kuflit, mert hogy én azt nagyon szeretem, azt a történetet, ugye az van most a mi előadásunknak a legvégén, a Mindenki legyen kufli, mert hogy azt szokták, én hallottam már olyat, hogy ezeknek a kufli történeteknek igazából semmi mondani valója nincsen. Na most szerintem ez nem igaz, mert a mi előadásunk legalábbis szándékaink szerint nagyon nagy mértékben szól az önazonosságról. Tehát nem véletlen az önazonos dal benne, ami azóta egy slágere lett, hál' Istennek ennek az előadásnak, illetve a Mindenki legyen kufliban is az az egyik legfontosabb szál és pont, amikor tulajdonképpen a Fityirc bevállalja azt, hogy ő saját magának öltözik be, az összes flugosságával és mindenével, és nekem az egy nagyon-nagyon fontos pont volt. Tehát a Mindenki legyen kufli és a Jó éjszakát kuflik az már megvoltak, ugye a Jó éjszakát kufli az meg tele van akcióval, a holdutazással, és akkor utána elkezdtük szépen ezekhez hozzárakni a meséket, és például a Zsunyér és Kopollán az a Gimesi Dórinak a becsípődése, ezt muszáj, hogy elmondjam, mert hogy alapvetően ez a Zsunyér és alapvetően az, hogy hiszen akkora fantázia világ ez az egész kuflik, tehát ezt szeretjük benne szerintem a legjobban, hogy egyszerűen annyira bontja valamennyiünk fantáziáját, azon túl, hogy egy nagyon életigenlő, minden történet nagyon életigenlő és nagyon pozitív előadás, mármint ugye a mese is, meg nyilván az előadásnak is ez volt a szándéka, de hogy milyen jó dolog az, hogy ki lehet találni játékokat, hogy ki lehet találni nem létező szavakat, és ez nekünk a Dórinak is azért volt fontos a nem létező szavakkal, nekem meg a nem létező játékokkal, hogy ez is mind-mind a gyerekek fantáziáját nyitja abba az irányba, hogy tulajdonképpen rajtunk múlik, hogy mit játszunk, rajtunk múlik, hogy minek adunk nevet. És ami még történt akkor, mikor keresgéltük a meséket, hogy a Dániel András felajánlott nekünk egy olyan történetet, ami akkor még nem került kiadásba. Ez pedig a Hilda virága volt. És hát mi örömmel rácsaptunk a Hilda virágára, és akkor az volt egy ilyen dramaturgiai ötletünk, ugye, hogy az időmúlást meg tudjuk mutatni a színpadon, hogy a Zsunyér és Kopollánba tulajdonképpen beötvöztük abba a mesébe a Hilda virágának a történetét, azóta ez már megjelent. Szóval nagyon sok kutató munka volt, és aztán a Hanna feladata volt, aki azt éreztem, hogy kellőképpen, hogy a humora nagyon hasonló a Dániel Andráséhoz, és ugyanaz a jófajta őrület és flugosság megvan benne, ami a Dániel Andrásba, hogy a Hanna jól tudná adaptálni ezt a szövegkönyvet. És természetesen az András azért becsatlakozott hozzánk a próbafolyamatba, nagyon sokat volt bent, és akkor azért voltak olyan mondatok, amiket ő írtott meg közben, amikor hiányunk volt, tehát nagyon, nagyon segítőkészen és érdeklődve nézte végig ezt a próbafolyamatot. Érdekes, hogy mondod ezt az életigenlést, hogy tényleg, hogy ez a pozitív gondolkodás az egészen, hogy mindenki olyan szerethető. Szóval, hogy ez egy olyan pontja az előadásnak, amit tényleg mindenki érzékel, hogy olyan, amilyen, és nagyon lehet szeretni. Egymást is szeretik, és mi is szeretjük őket, szóval van valamilyen, legyen az gomba, varázsgomba, vagy kufli, hogy ez tényleg így érezhető az előadásban. Itt ugye felmerült, és ez picit Gergőnek itt átadnám a szót egy picit, hogy neki egy ilyen izgalmas időutazás volt, akin kevésbé, ő még nem látta az előadásotok, most nagyon először kapta meg, hogy mégis az első
képed mi is erről. Igen. Meg hogy nem olvasta a könyve a Ó, meséket, tehát hogy ezért ő abszolút egy szűzszám volt most, Igen. így Kufli univerzum ügyileg. Nagyon izgalmas volt belépni ebbe az univerzumba. Utána beszélgettünk róla, és én úgy tudtam ezt az előadást megfogalmazni, hogy ez az összművészeti, ami a Wagneri opera. Egy ilyen Wagneri jelzőt tudnék hozzárakni, mert tényleg minden művészeti ágat megmozgatott így vagy úgy. Nagyon sok inger volt, amit kaptam én is, és érzékeltem ott körülöttem a gyerekeknél is. A gyerekek érzékeltem, hogy nagyon tudnak vele menni. Én meg kérdezném tőletek, hogy tervezette ez az inger gazdagság, amit a nézőnek ad, meg hogy így az ingerekkel mennyit dolgoztatok közben akár. Esetleg az Anna is válaszolhat képzőművészeti Igen. szempontból? Mindenki válaszolhat, mi beszélgetünk. Jó. Hát Ez egy beszélgetés. így a látvány oldaláról szerintem terveztünk az ingerrel, tehát hogy tudatosan gondolkodtunk benne, hogy hová mérjük be, és nekem, és az elejétől fogva fontos volt az, hogy például most a díszletről mondanám elsősorban, hogy ott például a könyveknek, az illusztrációknak, ráadásul ugye a Dániel András az író, maga az illusztrátor is, tehát ott tényleg a vizualitása is belőle fakad, de ott például ez, hogy egy elég egyszerű helyszíne van a legtöbb történetnek, ez a rét, ami egy zöld fű és egy kék ég, tehát egy viszonylag letisztult háttér, ami azért is fontos, ahogy mikor elkezdtünk rajta gondolkodni, hogy ehhez a jó érzéshez, amit az előbb megfogalmaztatok, hogy ez az életigenlés, ehhez nem kell olyan nagyon sok minden. Tehát, hogy pofon egyszerűen egy rét közepén is iszonyú jól tudjuk magunkat érezni, ha együtt vagyunk, és szeretjük egymást. És én ezt nagyon szerettem volna tartani a látvány egyszerűségében, hogy nem kell csodapalota ahhoz, és nem kell nagyon sok mindent oda tenni ahhoz, hogy ez az érzés megszülethessen, és ebbe például a színeibe, hogy ez egy zöld lesz, és alapvetően egy kékre világított háttér, ami egy-egy mesébe eltér nyilván, mert itt történnek csodák közben, meg nagyon fura dolgok, meg nagyon fantáziavilág, de hogy az alapvetés legyen ennyire egyszerű, hogy a zöld fű és a kék ég, és azon egyetlen egy ilyen nagy villanykörténk van, ami vagy a nap, vagy a hold, ugye az éjszakaiban a holdat jelenti, és ebbe inkább a bábok legyenek az, ami színesebb és mozgalmasabb, illetve hogy tudja azt a díszlet azért, hogy az egyszerűségén túl nyújthasson meglepetéseket, tehát hogy meg lehessen jelenni innen, onnan, amonnan, és nekem még fontos volt, hogy valami olyan érzetet keltsen a gyerekekbe, ahova úgy vágyakoznak picit. Tehát, hogy olyan, mint egy pipacsmező, vagy valami, amiben úgy bemennél, úgy szeretnél oda tartozni, és onnan jöttek ezek a puha fűszálak, hogy azt az érzetet keltsék, hogy olyan jó lenne megfogni, olyan jó lenne ráfeküdni, úgy ezt a fűben heverészést olyan átélhetővé tegyék. Tehát ilyen szempontból egyszerűen igyekeztünk tartani a vizualitást, de utána viszont fényekkel, és aztán a hangok meg a rendezés többi részével, meg nagyon szerettük volna azt a zsizsgését, mozgalmasságát, amik a meséknek azért nagyon a jellemzői, azt valahogy megmutatni, azokat a meglepetéseket, azokat a váratlan fordulatokat, tehát hogy ez, de világításban például több olyan pont is volt, ahol azt gondoltuk, hogy kell, még a máshogyoszkóp talán a legelvarázsoltabb pillanat, hogy ne toljuk el egy túl ingerelésbe, tehát hogy ne legyenek annyira villózó fények, hanem még a legszínesebb is egy ízléses keretben maradjon, szerintem. Egyébként pont, ahogy mondtad, hogy egy olyan hely, ahol szeretnek lenni, nekem így a fűszálakról abszolút eszembe jutott asszociációs szinten a
kicsit a játszóházaknak is ez a milliója, meg nem tudom, ezek a műanyag ilyen rudak, amin a gyerekek tanulnak úszni, vagy nem tudom, szóval, hogy tényleg ez is kicsit olyan, mint hogyha így lebegnénk az egészben, meg én szerintem ebben mindannyian egyetértettünk, hogy az éjszakai totálkép az valami gyönyörű ezzel a sok villanykörte csillaggal, ami így ránk borul, vagy nem tudom, tényleg, meg ugye az is egy nagy lelemény, amikor a tokafába mászik be a pofánka, ugye, és akkor ott a mamókával találkoznak, hogy olyan helyről is kapunk még látványingert pluszba, ahonnan nem is sejtenénk, hogy még jön valami. Én még egy picit, hogyha lehet, akkor erre az inger robbanásra visszaterelném így a gondolatainkat, hogy ez egyrészt nagyon imponált nekünk, másrészt meg kíváncsi lennék, vagy nem tudom, hogy a nézői visszajelzések így ezzel kapcsolatban mik, hogy ennyire sok minden egyszerre történő befogadása, az mennyire szokott így abszolválódni a nézőiteknél, vagy hogy erre így vagy erről szoktatok el velük beszélgetni. Mert hogy nagyon sok helyről kapunk szinte egyszerre, vagy szóval, hogy több helyről érkeznek impulzusok, amik így hatnak, és hogy ők ezt mennyire veszik, olvassák. Mert az egyértelmű volt, hogy mennek vele, meg fesztivál hangulat volt a színházba tényleg, de néha meg az élmény is volt, hogy sok. Tehát kicsit lekövetve egyébként korunk közléseinek a ritmusát. Én egy gyors ritmusú rendező vagyok, ezt vállalom. Hát nekem nem láttok olyan előadásomat, ami nagyon lassú lenne, vagy meditatív. Tehát tőlem meditatív előadás nem annyira láthattok, tehát hogy nekem alapvetően van egy gyors ritmusom, én ezt vállalom, de hát nem tudom hányadik rendezésem a színházban, és nem okoz problémát a gyerekeknek. Nem. És most félre ne értsétek, ez nem feltétlen azért van így, mert hogy én azt gondolom, hogy menni kell a korral, menni kell a telefonnal, nem azért. Nekem ilyen a belső ritmusom. És a saját belső ritmusom fog visszaköszönni a színpadról, nyilván amivel a többiek mennek, nem tudom, mennyire tolták gyorsan, fogalmam sincsen. Örökleg rendesen, az a felől nem volt. Igen. De hogy szóval, tehát ez a típusú ritmus, ez biztos, hogy belőlem fakad. Borzalmasan szeretik a nézőink. Tehát egy negatív visszajelzést nem kaptunk meg. És a Norbi tud arról beszélni, hogy mi a különbség a hétköznapi meg a családi közönség között egyébként, tehát hogyha esetleg van kedved beszélni róla. Én nekem tetszik ez a Wagneri párhuzam. Most azt nem tudom, hogy ez így hirtelen egy Bayreuth volt ez itt most hirtelen, hogy meg nem volt ennyire Wagneri módon diktatórikus, tehát nagyon szabad, és én azt gondolom, hogy nagyon vagány rendezése volt az Edinának, mert nagyon, nagyon épített szabad asszociációkra, miközben nagyon kitalálták a teret, ami a kezünkre játszott, tehát végig kényelmes volt, valahogy olyan jól ki tudtuk találni, amit persze már egy ügyes rendező meg egy tervező régen kitalált, hogy miből legyen a dínó, hogyan legyen ez, hogyan csúszunk be, mit csináljunk egy szőnyeggel. Szóval ezeket nagyon jó volt belakni önmagában. És én azt érzem, hogy hát a tempó, azt nem tudom pontosan, hogy milyen, vagy mennyire figyelünk erre, hogy a visszajelzések milyenek. Szerintem nagyon átélhető, és én játszom az Edinával most már elég régóta egy Petson és Findus előadást, ami hasonlóan erre épít, hogy vannak a mikrouniverzumban még pici mikrouniverzumok, ahol el lehet időzni, és utána tud kapni még a gyerek, hogy mi történik. Szóval valahogy egybe be tudják fogadni ezt az élményt, mert valahogy úgy egybe marad. És azt hiszem, hogy ez a legnagyobb rendezői kihívás, hogy mégis közben tudja irányítani a figyelmet, hogy a történet mentén hogyan tud ez a csapat, vagy ez a horda így valahogy így menni ezzel a történettel. Ezen belül pedig hát nagyon jó volt próbálni igazából, és nagyon jók a visszajelzések.
Nyilván, amikor hétköznap játszuk, akkor egy kicsit másabb, és amikor hétvégén játszuk, akkor nyilván a latin szövegei a zombinak máshogy, más tere is van, meg más dimenziója is, de hát szerintem ez nagyon jó ennek a úgynevezett igazi családi előadás, de közben meg ez egy kicsiknek szóló dolog, és egy kicsiknek szól ez az előadás, amit meg személy szerint én nagyon, nagyon szeretek játszani, vagy nagyon, nagyon úgy érzem, hogy lakik bennem hát bábszínész vagyok, ezt talán megbocsájtható, de lakik bennem egy ilyen 3 éves, aki így sehogy se tud felnőni, ahogy így alakul, pedig hát minden oka meg lenne már rá, hogy felnőjön, de nem jön össze, és hát nagyon, nagyon rezonálok ezzel a közönséggel, és hát a szerepet is ezen belül, ha már beszélhetek ilyen személyes dolgokról, nagyon szerettem, mert Edina úgy mutatta be, hogy hát ez nem egy értelmiségi figura, egy kicsit hát egybites, kicsit mögötte van az eseményeknek, nagyon jól fog neked állni, Norbi, tehát rád gondoltam, és hát szóval innentől próbáltam nem elrontani ezt az egészet. Sőt, olyannyira szerettem, és olyannyira nem is, akár a Petzolnál, és akár ennél is azt érzem, hogy szinte nagyon joggal szokott az Edina korrigálni, ha már ilyen szakmai dolgokat elárulhatok, hogy inkább egy az egybe is igazul és őszintén kell játszani, hogy semmiképpen ne cukiskodjunk, hanem játsszuk a karakternek az igazságát, és szerintem ez nagyon fontos. Tehát ilyen tekintetben szerintem mindannyian biztonságban érezzük magunkat. Úgyhogy nekem nagyon jó volt, és ezen belül Zödön meg kifejezetten személyes kedvencem. Ez a kicsit ez a korpulens bája, ahogy ő szemléli az eseményeket, majd borzasztó nagy problémái vannak a foltjával, meg ezzel-azzal, és ez a közösség nem csak arról van szó, hogy valaki önazonos legyen, hanem valahogy hogyan figyelnek egymásra, hogyan lesz valakinek a problémája az én problémám, és hogyan mozog együtt egy ilyen közösség. Szerintem valahogy azt is szépen egyáltalán nem didaktikusan edukálja. Még tulajdonképpen 2 ilyen dolog van, ami egy mocor ott bennem is, meg bennünk is. Szóval, hogy és ez Annának itt az arányok, hogy azért ez az, hogy mondtad a rét, a fűvilág, és akkor ott vannak kicsik, meg ott vannak a színészek, meg minden, hogy gondolom ez egy óriás kihívás, meg ez a széles színpad, meg hogy mindenhol láthatóak. Szóval ez is gondolom egy ilyen óriási tervezői kihívás volt, hogy ezt arányilag hogyan tudod megfogni. Igen, itt ugye adott volt a nagy színpad, az is, hogy asztali bábjátékba képzelte el az Edina, tehát hogy az nagyjából egyébként belőtte, hogy egy emberhez képest mekkora bábok, és akkor a Valér a legkisebb báb, rajta kísérleteztünk, régi bábokat szedtünk össze a bábszínházból, és kezdtük el nézegetni, hogy mi az a minimális méret, ami már működik bábként, és megél, mármint a fő karakterek közül, mert nyilván a pici Kukat Zöldön a legkisebb egyébként, de hát ott neki csak egy jelenetre kell megélnie, és az nagyon aranyos volt a Dániel András, tényleg nagyon sokat jött, már a bábok készítésénél is, és például a karakterek egymáshoz való arányában nagyon sokat segített, amikor még csak a rajzokat nagyítottuk fel a végleges méretre, hogy mekkora különbségnek kell lenni egy Valér és egy Zödön között, hogy már érezhető legyen, hogy ő Zödön, de még pont lehessen vele játszani kényelmesen, tehát ne váljon babzsák méretűvé. Abban ő is segített, de ez egy nagyon jó játék volt őket megtalálni. Meg hogy a térben, szóval egy fűszálhoz képest milyenek, meg ők az emberek. Meg igen, ott engedtünk a fantáziánknak, hogy ezek a stilizált fűszálak megnőhessenek, és akkor, hát igen, meg tulajdonképpen, hogy mekkora egy hatlábú lókutya, tehát hogy most azt egy lóhoz viszonyítsuk, vagy egy kutyához, tehát hogy ebbe azért nagyon nagy szabadságunk volt, hogy ami le van rajzolva, azt mi itt egy valós méretbe hova lőjük be. Igen. Jó, komoly viták, elemzések voltak ebben, hogy anatómiailag melyikhez soroljuk.
Ja, hát meg lassan úgy látom, hogy amúgy el kell búcsúznunk, csak azt még nagyon ki akartuk emelni, hogy tulajdonképpen akkor ezek szerint ez már korábban is megvolt, mint alapötlet, de hogy a varázsgombáknak a zenekarrá emelése az igazából szerintem így az egyik csúcs ötlete az előadásnak, meg az, hogy ők végig random tárgyakon jelen vannak effektezéssel, ez elképesztően élővé teszi, meg végül is ahhoz is hozzáad, amit mondtál, hogy te egy gyors ritmusú rendező vagy, hogy valahogy ezek a cikázó gondolatok nekem egy kicsit a varázsgombák zenekar által válnak így tetten érhetővé, és nagyon megható is azt egyébként látni, ahogy ők folyamatosan, amikor épp nem zenélnek, de zenélés közben is, de hogy így rajta vannak a történéseken, és hogy az ő arcaikon is tulajdonképpen egy mozit nézek végig, hogy ők hogy reflektálnak a történésekre, úgyhogy azt nagyon, nagyon bírtuk. Ja. Hát ennyi időnk van, itt egy ilyen hírműsorban, vagy ilyen riportműsorban, köszönjük szépen, hogy örülünk, hogy köszönjük az előadást, és gratulálunk mindenkinek, ezt most itt gyorsan sietünk, hogy ezért nem jártuk körülbe az előadás után az öltözőket, és akkor találkozunk holnap után Veszprémben, és vagy valamikor még a héten, és sok sikert mindenkinek, és nagyon-nagyon sok előadást még nektek. Nagyon szépen Köszönjük köszönjük, szépen. hogy megnéztétek kérdéseket, visszajelzéseket. Remélem azért tudtok aludni az inger gazdagság után. Tudom. Biztos, hogy fogunk. Igyekszünk. Nagyon További szépen jó munkát, köszönjük további jó nektek. munkát. Sziasztok! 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 Sziasztok!